A Láncos Szegfű Alapítvány támogatásával a Pelikán teremben mutatták be Kozári Ferenc színművész a Teljesség felé című verses zenés estjét, amelyben Vörös Sándorból kiindulva alcímmel idézi meg a költő műveit a Maróti Együttes kíséretében, hagyományosan fúvósokkal, citerával és ütőhangszerekkel kiegészítve. Megkeresett egy régi tanítványom, aki játszik a Maróti zenekarban, azzal, hogy csináljunk egy olyan estet, amiben méltóképpen emlékezünk meg a 100 éve született Vörös Sándorra és az 50 éves táncház mozgalomra. És hogy állítsuk ezt össze, úgy, hogy legyen benne vers is, bőven, és Vörös Sándor megzenésített versei, amiket a Sebő Együttes játszott, vagy dolgozott föl. Tündéri illatú levegő száll be, mely maga sem tudja, hogy az ősz zamataira emlékezik-e, vagy a tavasz áramait bontogatja-e. Az előadásból betekintést nyerhetünk a 110 éve született Vörös Sándor életébe is, és megismerhetjük a költő indítatásait, amelyet Füst Milánnak címzett levelei egészítenek ki, amelyekben irodalomról és művészetekről ír. Az egésznek egy vezérfonala lett az a levelezés, amit Vörös Sándor Füst Milánnak írt. 11 szemelvényt vettünk ki ebből a 22 évből, amik jellemzik a kort, jellemzik Vörös Sándort, és nagyon jó kis leágazásokat lehet belőle a művek felé tenni. A gyerek, szabán, füstölgő, tüzes, kataplaxi, a jöhet, akár! A költő számos versét zenésítette meg Kozári Ferenc jó barátja Sebő Ferenc, a nemzetművésze, akit Vörös Sándor mellett meg annyi magyar legenda megihletett, így ezen az estén József Attila és Nagy László két versének dallamvilága is megszólal.